nézek ki, ébredés után, és már reggeliztem is. Szóval ez is megvan, nem sokára el fogunk menni a városba, onnan meg egy csomó helyre, tök jó. Most meg ezt fogom felvenni. Most valahogy így néznék ki, a hajam az maradt a régi. Most pedig irány a fürdő! Most valahol itt tartunk. Ja. Most ezt fogom használni. Ezt. És ezt. Fantasztico! Készen is volnék, úgyhogy indulás! That's okay! Go! Most éppen állunk. That's okay. Hopp, egy ilyen. Várjatok. Ilyen is van, jó? Csum! És hazaérkeztünk. Szuper minden. És nagyon fáradt vagyok. Ahhoz képest, hogy mennyi helyen voltunk, elég keveset láttatok. Na de most lássuk, hogy mi van ebben. Vettünk egy ilyen cipőt, ami tök jól néz ki, szerintem. És egy ilyet. Itt van ez a nadrág. Meg ez. És hát milyen meglepő, még egy neon színű szoknya. No, tehát ennyi fért bele a mai vlogba, ha tetszett, akkor ne felejtsetek el nyomni egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornára. Legközelebb találkozunk, addig is én megyek és lefekszem. Sziasztok! Amúgy meg nagyon melegen van, szóval orvosolni kéne a problémát. Így már jó lesz.